Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, ez a nevem Tamás Zsolt. Újabb komoly döntési helyzetet vizsgálok meg, ami valószínűleg rengeteg fotózni szerető okostelefon vásárlónak okoz fejtörést. Képzeld el azt a szituációt, hogy ott lapul a zsebedben a pénz egy új telefonra, és két opciód van. Vagy besétálsz a boltba és levezed a polcról az idei legfrissebb középkategóriás modellt, vagy ugyanezen az áron, esetleg még olcsóbban levadászol egy 2-3 éves, de a maga idejében abszolút csúcskategóriás, mindennel felszerelt okos készüléket, mint amilyen a Rejoy-tól is kölcsön kapott 2022-es iPhone 14 Pro, vagy éppen 2024-es Samsung Galaxy S24. A kérdés adott, a marketing gépezet viszont nyilván azt súlykolja, hogy az újabb mindig jobb, de vajon ez igaz akkor is, hogyha a fotózás és a tartalomgyártás a fő szempont? Ebben a videóban pontosan ezt fogom kivesézni, megnézem, hogy a nyers specifikációk mögött milyen valós teljesítmény rejlik, és miért érhet sokkal többet egy korábbi Pro modell, mint egy friss, de némileg megvágott középkategóriás, de még mielőtt elkezdenénk, írjátok meg most kommentben, hogy ti melyik irányba indulnátok el, illetve hogy minél többekhez eljusson ez a videó, a lájkot, illetve a hype gombot se felejtsétek el, létszi. Na kezdjünk! Amikor kiveszel a dobozból egy telefont, az első másodpercben eldől minden. Ha kézbe fogunk egy manapság divatos középkategóriás mobilt, a dizájn legtöbbször rendben van, de amint jobban megnézed, elkezded érezni a spórolást. Általában műanyag keret, ami fémnek látszik, a kijelző körül vastag a káva, kevésbé karcáló az üveg, kopogásra üresebbnek hallatszik a hátlap, és gyakran hiányos vagy gyengébb a vízállóság. Ezzel szemben vegyük kezünkbe a Samsung Galaxy S24-et, vagy éppen az iPhone 14 Pro-t. Az S24 alumínium kerete és matt üveg hátlapja azonnal sugározza az eleganciát és a precizitást, a telefon hihetetlenül vékony kávákat kapott, az illesztések tökéletesek. Az iPhone 14 Pro esetén pedig egyenesen egy tank, hiszen rozsdamentes acél keret, és ez eléggé tekintélyt parancsoló, masszív a súlya, az üveg hátlap pedig évek múltán is karcmentes marad, ha vigyázol rá. Egy csúcsmodellnél a fizikai haptikus visszajelzés, a rezgőmotor finomsága is egészen más ligában focizik. Egyszerűen érzed, hogy ezekben az eszközökben benne van az anyag, míg a középkategória csak imitálja ezt. De térjünk át arra, amit egész nap nézünk, a kijelzőre. A középkategóriánál is megjelentek már az AMOLED panelek és a 120 Hz-es képfrissítés, ez igaz. De minőség terén hatalmas a szakadék. A Samsung Galaxy S24 és az iPhone 14 Pro olyan csúcskategóriás LTPO technológiás paneleket használ, amelyek nem csak nagy maximális fényerőre képesek, de mivel a tűző napon is tökéletesen látod, így a tartalomfogyasztás sosem akadály, teljesen mindegy, hogy fotózol, vagy éppen bármi más csinálsz, intelligensen szabályozzák a képfrissítést is. A színek pontossága, a HDR tartalmak megjelenítése, a betekintési szögek ezeknél a modelleknél referencia értékűek. És mi a helyzet a hardware-rel? Egy középkategóriás processzor az első fél évben szuperül teszi a dolgát, aztán jön egy-két komolyabb szoftverfrissítés, elkezdesz 4K videókat vágni, és megjelennek a mikrolaggok, vagy éppen a döccenések. Egy csúcsprocesszor, legyen az mondjuk az S24-ben dolgozó, a korábbiaknál sokkal jobban sikerült Exynos 2400-as lapka, vagy az iPhone 14 Pro A16 Bionic chipje egyszerűen túlbiztosított. Olyan brutális nyers erővel rendelkeznek a képfeldolgozó egységekkel együtt, amik garantálják, hogy 3-4 év múlva is gondolkodás nélkül röccenésmentesen nyissanak meg mindent, és azonnal feldolgozzák a legbonyolultabb HDR fotókat is. Hogy melyik a jobb szoftver, az iOS 26 vagy éppen a One UI 8.5, abba én most nem mennék bele, hiszen vannak hasonló és akadnak egymástól teljesen eltérő funkciók, meg ez a videó nem is ennek a taglalásáról szól. Sokkal inkább arról, hogy miért is éri meg jobban egy korábbi csúcsmodellt választani egy új, papíron hasonló áru középkategóriás modellel, vagy akár sokkal drágább zászlóshajóval szemben. A titok a tervezési filozófiában rejlik. Amikor a gyártók összeraknak egy középkategóriás telefont, a fejlesztés Excel táblázattal kezdődik. Van egy keretösszeg, amiben bele kell férni mindennek. Ha jobb a kijelző, akkor gyengébb kamerát kell berakni, hogyha nagyobb az aksi, akkor kisporolják az ennél a két telefonnál adott vezeték nélküli töltést, vagy a jó minőségű hangszórókat. Folyamatos tehát a kompromisszum. Ezzel szemben, amikor az Apple megalkotta az iPhone 14 Pro-t, vagy a Samsung az S24-et, a cél az volt, hogy a saját méretosztályukban megmutassák a világnak az elérhető legmagasabb technológiai szintet. Jó, a Samsungnál talán ez inkább az Ultrára igaz, de az S24 is a legfelső szegmensben landolt annak idején. A csúcsmodellek olyan minőségi lencsebevonatokat, gyorsabb belső memóriákat, jobb mikrofonokat és precízebb szenzorokat kapnak, amik nem évülnek el 1-2 év alatt. Ha veszel egy zászlósajat, akkor lényegében megváltod a jegyedet az élvonalba, és a telefonod évekkel később is stabilabb, megbízhatóbb és funkciókban gazdagabb lesz, mint egy műanyagos, spórolós középkategóriás eszköz.
Függetlenül persze attól, hogy a mai új 200 000 forintos mobilok sem rosszak, sőt, ugye láttunk már erre jó példákat is. De most jön a lényeg, a fotózás. Miközben mutatom a képeket, elmondom, hogy ez az a terület, ahol a papírforma a legjobbat tudja hazudni, és ahol a csúcsmodellek brutális fölénye megmutatkozik. A középkategóriás telefonok hátlapján általában 3-4 kamerőkas dizájnt látunk, amivel ejtetik velünk, hogy fotós gépszörnyet veszünk. A valóság: van egy egész jó főkamera, mellette pedig egy homályosabb 8 vagy 13 megapixeles ultraszéles és egy teljesen felesleges 2 megapixeles makrólencse. Nézzük meg ezzel szemben a Samsung Galaxy S24-et és az iPhone 14 Pro-t. Az 50, illetve 48 megapixeles főszenzorok mögött olyan képfeldolgozó egységek, vagyis ISP-k és mesterséges intelligencia algoritmusok dolgoznak, amik a másodperc töredéke alatt tökéletesítik a dinamika tartományt, csökkentik a zajt és beállítják a fehér egyensúlyt. A középkategóriánál éjszaka vagy bonyolult fényviszonyok között azonnal szétesik a kép, míg ezek a csúcsmodellek koncerten, félhomályban vagy éppen más helyzetben is remek minőségű képeket hoznak. A legnagyobb vízválasztó azonban a zoom. A középkategória szinte soha nem vagy nagyon ritkán kap dedikált optikai telefotó lencsét, csak digitálisan belenyit a főkamera képébe, vagy szenzorzoomot használ, ami pixeles, mosott eredményt ad. Az S24, illetve az iPhone 14 Pro viszont rendelkezik valódi 3-szoros optikai zoom kamerával. Ez portréfotózásnál aranyat ér, nem torzítja az arcot, gyönyörű és természetes a háttérelmosás és professzionális mélységet ad a képeknek. Ha pedig komolyabban érdekel a fotózás, akkor az iPhone 14 Pro RAW, vagy éppen az S24 Expert RAW formátuma olyat tud, amit a középkategória soha. Olyan nyers fájlokat kapsz, amiket Lightroom-ban kedvedre szerkeszthetsz, anélkül, hogy a kép minősége romlana. A videózásról pedig ne is beszéljünk hosszan, a középkategória gyakran már a 4K 60 FPS-sel is küzd, a stabilizáció menet közben nehézkes vagy éppen akadozik. Az iPhone 14 Pro és az S24 optikai stabilizátorai és szoftveres rásegítései révén konkrétan filmes minőségű vajpuha felvételeket készít, és hát menet közben, akár a felvétel alatt is akadozásmentesen válthatsz a különböző lencsék között. Összegezzük tehát a mai tanulságot. Egy új középkategóriás telefon egyáltalán nem rossz választás annak, aki csak pörgeti a közösségi médiát, és néha lő egy-két képet a kutyájáról, esetleg a családtagokról, vagy egy adott pillanatról, de ha te komolyan veszed a fotózást, ha videózol, ha szereted a prémium érzetet, és azt, hogy mondjuk a telefonod 3 év múlva is gondolkodás nélkül teszi a dolgát, akkor egyszerűen el kell felejteni az olcsóbb kategóriát. Akár a bő 2 éves kompakt zsenit, a Samsung Galaxy S24-et választod, akár visszanyúlsz egy picit az időben, és lecsapsz egy megkímélt, de még mindig brutálisan erős Apple iPhone 14 Pro-ra, olyan eszközök kerülnek a kezedbe, amiket professzionális munkára terveztek. A Samsungot ráadásul a Rejoy-tól 2 év garanciával és 67 lépésben átvizsgáltan megkapod állapottól és tárhelytől függően 140 000 forinttól, az iPhone 14 Pro pedig valahol 195 000 forinttól indul, de a Tamzsolt 4000 kuponkóddal mind a vásárlás, mind az eladás esetén 4000 forint kedvezmény üti a markodat. Bármikre is esen a választás, egy korábbi csúcstelefonnal megkapod a valódi optikai zoomot, a jobb minőségű ultraszéles kamerákat, a nyers fotózás élményét és azt a prémium anyaghasználatot, amit a középkategória ritkán tud nyújtani. Remélem persze, hogy ezzel tudtam segítséget nyújtani, ha éppen telefonvásárlás előtt álltok, és talán egy kicsit más megvilágításba helyeztem ezt a klasszikus dilemmát. Várom tehát a véleményeket, hogy ti inkább egy új középkategóriás modellt, vagy éppen egy korábbi csúcsmodellt választanátok, és hát légy szíves, ne felejtsetek el nyomni egy lájkot, illetve a hype gombot is megérinteni, hiszen azzal is növelitek a videó elérését, illetve segítséget tudtok nyújtani nekem. Én pedig köszönöm szépen a figyelmet, nézzétek meg a rejoy.hu kínálatát, találkozunk a következő videóban, sziasztok!